Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket! Lehet, hogy többen vitatkoznának velem a címet illetően. Az a helyzet, hogy azért gondolom, hogy válságokra szükség van, mert a kényelem az nem segít minket a fejlődésünkben. A kényelem az valójában kényelmessé tesz minket, és el akarjuk kerülni a változást. Különösen akkor, amikor megszoktunk valamit, ami kellemes, jó, gazdasági biztonság, szeretetteljes kapcsolat, márpedig válságok vannak. Vannak nagyobb válságok, ezek a világ válságai. Hát ha csak végignézzük, tessék csak belegondolni, az utóbbi, kicsit kiterjesztve mondjuk 110 év történelmére. Tehát 1914-ben kitör az első világháború, utána például minket, magyarokat jelentősen érint a trianoni békeszerződés, utána eltelik durván 20 év, már benne vagyunk a második világháborúban. És ha például megint a magyar sorsot nézzük, a második világháborúnak vége 45-ben, 56-ban, 11 évre rá már megint válság van. 68-ban nem nálunk van válság, de ránk is kiterjed a csehszlovákiai válság. Aztán 12 évvel később megbicsaklik a rendszer, 1980. Kádár onnantól kezdve félre van téve, Kádár János. És nem telik bele 9 év, és rendszerváltás van. És abban a rendszerváltásban újabb és újabb válságok. Hát gondoljunk csak például a Lehman Brokerház összedől idézőjelbe 2008-ban. Vagy ott van a 2001-es amerikai történet, a két torony. Vagy ott van például megint minket is érint, meg Nyugat-Európa is bizonyos értelemben érintve van a migráció, tehát a bevándorlás jelentősebb voltára gondoljunk. Tehát most akkor itt van a Covid-válság. Akkor itt van az orosz-ukrán háború, és már fenyeget minket a WHO a majomhimlővel. Tehát a válságok állandóan vannak. Nyilván a média sokat tesz azért, hogy az egyéni nyugtalanság fokozódjon, és a félelem legyen az úr, mert akkor jobban lehet minket manipulálni. De aki ezt már átlátja, az ezt jobban fogja tudni kezelni. De ezek ilyen általános, végül is a világra, vagy legalábbis a világ egy részére kiható tömeges válságok. Aztán vannak az egyéni életünk válságai, vagy hogyha lebontjuk egy kicsit, akkor a család válsága, és akkor a családon belül az egyéni életek válsága. És ez állandóan jelen van. Tehát például most is, ha felnézünk az égre, a Merkur az ugye a Földről nézve hátrált,
és visszahátrált, tehát elment már, elhagyta az Uránusz derékszögű fényszögét, a kvadrátját, és most visszament, és most megint Merkur-Uránusz kvadrát van. Tehát ciklusok vannak, amelyek újból és újból válságos helyzeteket hoznak létre. Természetesen ezeket a válságos helyzeteket mi, emberek hozzuk létre, de sokszor nem látjuk át, hogy hogyan. Ugye itt megjelenik megint a úgynevezett karma szövevénye. Például napokban ugye beszéltem itt, hogy a betegségek vonatkozásában tartottam egy előadást, és akkor ott kaptam olyan reflexiókat, hogy és mi van a 2 éves gyerekkel, aki rákban hal meg, vagy mi van a 3 éves gyerekkel, aki rákban hal meg. A gyermek első 7 éve az még egy lelki köldögzsinór az anyukájával. Nem ismerjük az ő kettőjük úgynevezett családi karmikus kötöttségét, nem ismerjük az ő fölmenőik családi úgynevezett transzgenerációs mintázatát, és nem ismerjük a gyermeknek az előző életekben szerzett karmikus kötését. És mindig gondoljunk arra, ezt én nagyon jól megértettem, mert nekem volt egy kicsi lányom, aki 10 napos korában meghalt. Az a kicsi lány a saját áldozatával, tehát azzal, hogy meghalt, hogy visszament, azzal tett valami elképesztő nagy dolgot az egész családunkkal. Tehát itt is kijelentem, hogy végtelenül hálás vagyok az én kis Alexandrámnak, mert ő ezt a kislányt így hívtuk, hogy Kalló Alexandra. Tehát az én kis Alexandrámnak egy nagyon-nagyon fontos, tehát én úgy tekintek rá, mint egy kis angyalkára, aki itt volt. Azt én nem vonom kétségbe, hogy óriási fájdalom volt nekem is, és a feleségemnek meg pláne. De aztán később az ember egy bizonyos távolságból ránézve a történésre már látja, hogy Alexandra egy áldozatot hozott a családért. Óriási áldozatot. Megszületett, értünk született meg, és visszament. És különösen az én, hogy is mondjam, csak az én fejlődésem kapott egy óriási töltést ezáltal. Tehát mintha kicsit erős lesz a szó, mert ugye Jézus tekintjük a megváltónak, de bizonyos értelemben úgy tekintek a kislányomra, mint aki megváltott minket valamivel kapcsolatban. És ez óriási fájdalom, amikor egy kisgyerek meghal. És itt ne kezdjünk el, úgy most teljesen mindegy, hogy az 5 éves gyerek hal meg, vagy a 3 éves gyerek, vagy a 10 napos gyerek hal meg. Tehát egyszer az embernek születik egy gyermeke, az borzalmas, ha azt kell átélni a szülőnek, hogy meghal a gyermeke. Ha 20 éves, akkor is borzalmas. Tehát ne kezdjünk el méricskélni, hogy ez súlyosabb, meg az súlyosabb. Ez súlyos, ez mindenféle formában. A válság? Igen, ez is egy válság. Egy fontos válság az ember életében, egy fontos sarokkő, ami esetleg kifordít, és talán éppen egy jó irányba fordít ki, mert elkezdek más szemmel nézni a világra. És ha már
ezt hoztam szóba, hogy más szemmel nézni a világra, akkor képzeljük el, hogy van az asztrológia rendszere, amelyben a 12-es szám meghatározó. Gondoljunk csak bele, hogy 12 ablak a világra. Tehát a kos ablaka, a kos szemlélete, a bika szemlélete, az ikrek szemlélete, és így mind a 12. Na most először azt kell megtanulni, hogy megtanuljuk a saját jelünknek az aszcendens jeléről beszélek most, mert az a legfontosabb ilyen szempontból. Tehát megtanuljuk a legfontosabb személyiség vonásainkat. Igen ám, csak aztán később rá kell arra jönni, ahogy Jung perszónának nevezte. Tehát ezt szerepszemélyiség, ezt így szoktuk magyarra fordítani. Tehát egy szerep, amit el kell játszanom. Egy kos szerep, egy bika szerep, egy rák szerep, egy halak szerep, stb. Mi a legnagyobb baj? Ha ránk ég ez a szerep, ha ránk ég a maszk. Az a fantasztikus ebben az egészben, hogy ahhoz, hogy jó színészek legyünk, kiválóan el kell játszani a darabot, ahhoz, hogy spirituálisan tovább fejlődjünk, amikor vége a darabnak, vagy ha úgy tetszik, vége az előadásnak, akkor le kell vetni a maszkot, és nem kell tovább azonosulni ezzel a szereppel. Tehát, hogy picit precízebben értsék, amit mondok, minden pillanatban a lehető legjobban kell alakítanunk az aszcendensünk jelének megfelelő szerepkört, de aztán este, amikor lefekszünk, akkor csak nézzünk rá kívülről, és ne azonosuljunk vele. Eljátszottuk, minden napnak van egy szerepköre, vagy több szerepet is eljátszhatunk, de a lényeg, hogy este, amikor lefekszünk, akkor vége a napnak. Ez is egy ciklikusság. Az éjszaka az megszakítja az előző napot. Tehát nekem ma egy új napra virradva egy új szerepkört kell eljátszanom. De a tegnapi napot, a tegnapi nap tapasztalásait, azt vihetem magammal, amire ráláttam, amit megértettem, ami a fejlődésem szempontjából hasznosul számomra, de ez nem befolyásolhatja a mai napomat. Tehát a tapasztalat segítse a mai napomat, de a mai nap szerepkörét el kell játszanom. Aztán egy idő után el kell jutnunk arra a helyzetre, hogy egyre több jelet kell integrálnunk az zodiákusból, és a legjobb az lenne, hogy az életünk vége felé mind a 12 ablakon keresztül rálátunk a világra. Tehát egyszerre vagyunk kos, egyszerre vagyunk halak, és közte a további 10. Miért jó ez így? Mert megértjük, hogy a teljesség az a 12 együtt. És nem csak ez, vagy az, vagy amaz. A másik lehetőség, hogy megkeressük és megértjük a másiknak a nézőpontjait, belehelyezkedünk az ő látószögébe, hogy tudjunk vele is azonosulni.
ezáltal sokkal nagyobb empátiával viseltetünk a másik embertársunk problémái iránt. Viszont nem azonosulunk, és így mindig van egy úgynevezett distancia, egy távolság, egyfajta elkülönülés, hogy jobban látjuk. Tehát látjuk azt, amit ő lát, csak mivel távolabbról nézzük, így nem azonosulunk, hanem esetleg tudunk neki segíteni. És akkor itt jutunk el az úgynevezett terápiás munka lényegéhez, hogy soha ne úgy segítsünk a másiknak, hogy megoldásokat javasoljunk neki, hanem kérdéseket tegyünk fel. Persze tudom, a hétköznapi világban az emberek azonnali megoldásokat szeretnének kapni. A kérdések segítenek sokszor. Én sokszor belemegyek ebbe a tanácsadó szerepkörbe, de csak azért, hogy aztán feltegyem a kérdéseimet. Tehát eljátszok egy szerepet, de tudom, hogy az egyén, tehát a másik ember igazi fejlődése az a kérdésekkel. Egy jól feltett kérdés, az rávilágít a hogyan továbbra. Nem nekem, neki. Tehát amikor valaki állandóan csak arról beszél, hogy az ő munkája milyen fontos, akkor lehet, hogy megkérdezem tőle, hogy szokott-e pihenni. Ad-e magának én időt? Mostanában, hogy így a YouTube-on megjelenek, nagyon gyakran kapok telefonokat. És sokszor egy telefonos beszélgetés is óriási aha élményekkel zárul a másik ember részéről. Mert egy-két jól irányzott kérdéssel lehet az egyént egy olyan helyzetbe hozni, amivel rádöbben valamire. Ha nem lenne túl nagy szó, akkor azt mondanám, hogy egy kicsit a jelen helyzetében megvilágosodik. És ez a legfontosabb, hogy világosság gyújjon a fejünkbe, hogy átlássuk a dolgainkat. És azt is, hogy ki vagyok én. A test is csak egy ruha. A szerepek, amelyeket eljátszunk, azok szerepek. Akkor ki vagyok én? Hát valaki, aki ezek mögött van. Aki belebújik a szerepbe. Aki felöltötte ezt a ruhát. De ez nem egy intellektuális kérdés, tehát nem nekem kell itt egy előadásban elmondani, hogy ki vagyok én, hanem az egyénnek kell eljutni a saját, úgymond, élve boncolásával, hogy ha ez sem vagyok, na akkor ki lehetek? Tehát egy dolgot meg kell értenünk, és ezért is adtam ezt a címet ennek a filmecskének, hogy a válság segít minket a saját fejlődésünkben tovább lépni. Miért?
Hát mert egyébként meg sokkal lustábbak vagyunk annál, hogy akarjunk tovább lépni. A válság felhívja a figyelmünket arra, hogy tovább kell lépnünk. És ezek a mostani konstellációk, amelyek éppen vannak, ez egy válsághelyzet, ezek segítenek tovább lépni. Sajnos van, akinek ez a konstelláció az életébe került, mert mit tudom én, mondjuk meghalt az M1-esen. Akkor is tovább lép, csak akkor ezek szerint nem beszűkítve a jelenlegi életébe, hanem a halálon keresztül lép tovább egy új fejlődési fázisba. Hát majdnem azt mondom, hogy szeressük a válságokat, mert segítenek nekünk. A válság valójában mindig azt jelenti, hogy a saját belső személyiség részeink egymással szembe kerülnek. Melyiket akarjam? Sokszor olyan nehéz választani, olyan nehéz döntéseket hozni, mert ráadásul a döntésnek mindig lesz egy következménye, okozat. Ha döntöttem abba, hogy ebbe az irányba megyek, akkor annak lesz egy következménye. Tehát valójában, ugye, és akkor itt még nem beszéltünk arról, hogy nagyon gyakran a válságot egy külső élménynek éljük meg. A legfontosabb a válságban, hogy önmagunkban találjuk meg a kivezető utat. Tehát ne projektáljunk, ne vetítsünk ki a világ mindenféle emberére, meg mindenféle tulajdonságot vetítsünk rájuk. Nem. Kérdezzük meg, hogy mi ütközik most bennem. Lehet, hogy a félelem. A félelem ütközik mondjuk egy vággyal. Szaturnusz Mars kvadrát, teljesen belefér. Oké. Na de mit fed el a félelem? Mert nagyon gyakran a félelem, amelyre azt is használjuk, vagy azt a kifejezést is mondjuk, hogy megbénít, hát lehet, hogy pont azért bénít meg, mert nem akarunk lépni. Mit tetszenek gondolni? Miért vannak még 40 éves emberek is Mama Hotelben? Hát mert félnek felnőni. Félnek felelősséget vállalni a saját életükért. Félnek azoktól a feladatoktól, hogy ugye hát addig, amíg az édesanyám elkészíti a leveskét, meg a finom másodikat, és behozza, esetleg még a szobámba, hogy itt van édesem, ez a mai ebéd, tehát ugye van egy olyan mondás a magyarban, hogy magad uram, ha szolgád nincsen. Ezen érdemes elgondolkozni. Vajon hányan használják az édesanyjukat szolgának? No, egy szónak is 100 a vége. A válság az egyik legjobb önfejlesztő módszer arra, hogy tovább lépjünk az életünkben, és meghaladjunk valamit, vagy valamilyen fajta élethelyzetet. Tehát nagyon hálásnak kell lennünk mindenféle válság iránt, mert a válság az felszínre hozza azt a diszonanciát, amely már tarthatatlanná válik.
Ha ezt megtetszettek érteni, akkor most már csak egy dolog van, azonosulás olyan értelemben, hogy megértsük, hogy bennünk mit üzen, mit hoz létre, mit akar megmutatni a válság. Ez csak arra kell, hogy tovább tudjunk lépni. Mindig arra gondoljanak, kedves nézők, hogy amikor beöltözünk, mint egy színész, egy szerepbe, felveszünk egy ruhát, az segít minket azzá válni, amit az a szerep üzen. De aztán ezt a ruhát levetem. Tehát segít megérteni az a helyzet, az a ruha, egy szerepkört, az ahhoz hozzátartozó összes, vagy legalábbis sokféle variációt, és ezáltal, hogy ezt átlátom, több leszek. Több leszek, mert megértek összefüggéseket, dolgok, viselkedések között. És valójában, mielőtt elhatárolódnánk attól, hogy nem vagyunk színészek, William Shakespeare-t idézve, mindenki színész. Azt szoktam mondani, ha másért, ezért a mondatért született meg William Shakespeare. Színház az egész világ, és színész benne minden férfi és nő. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Isten áldja önöket!